A várandóságomnak, illetve a szülésemnek a történetét azokon a kapcsolódási mintázatokon keresztül szeretném elmesélni, amit én generációkon keresztül öröklődtek az én családomban, és nagyon sok veszteség és nagyon sok trauma révén formálódtak és váltak nagyon is rigiddé és fixé az elmúlt évtizedek, talán évszázad alatt is. Én az édesanyámnak az első szülött gyermeke vagyok, de nem az első terhessége voltam. Az én anyai nagymamám 3 várandóságából egyedül az édesanyám született meg és élt túl. Az első kisbabáját az anyai nagymamám halva kellett, hogy világra hozza, a harmadik kisbabája pedig szülés közben halt meg. Nagyon-nagyon rossz, minősíthetetlen ellátás következtében egyébként. Én amikor megtudtam, hogy várandós vagyok, én nagyon-nagyon hamar tudtam azt, hogy várandós vagyok. Én nagyon-nagyon eufórikus voltam, körülbelül 24 óráig. És utána az én várandóságom alatt az én legnagyobb dilemmám az volt, hogy és a legnagyobb félelmem, hogy a babám túlél-e. És a másik félelmem pedig az volt, hogy én megengedhetem-e azt, hogy kapcsolódok a babámmal. Nagyon jól tudtam azt, hogy el is veszíthetem. És sőt, még amikor megszületett is tudtam, hogy az élet legkritikusabb hónapja az első 1 hónap, úgyhogy majd az én elképzelésemben valami olyasmi volt, hogy majd amikor már biztosan tudom, hogy ő itt van, majd akkor valami történni fog, de addig biztonságos és könnyebb az, hogyha nincs semmi köztünk, mert úgy mindent könnyebb elviselni. A várandóságom alatt volt még egy nagyon erős érzés bennem, én iszonyatosan sebezhetőnek és védtelennek éreztem magam. Nagyon megbélyegzettnek. Leginkább ez így én dolgoztam egészen sokáig. Így a munkahelyen váltódott ki, hogy engem megítélnek azért, mert én várandós vagyok, engem kinézhetnek, engem hátrány érhet ezért. Én nem Magyarországon élek és dolgozok, az Egyesült Királyságban, ahol én élek, ott 2010 óta létezik egy jogszabály, ami a várandós nőket védi a munkavilágában. Azért azelőtt tényleg bármit meg lehetett csinálni, és egyébként nagyon sok társadalmi vita is van mögött, hogy a nőnek hol is és mi is a feladata a mai 21. századi társadalomban, de azért én még 2025-ben is hallottam munkáltatótól nagyon-nagyon embertelenül beszélni, pozíciótól, beosztástól függetlenül azokról a kolléganőiről, akik azt választották, hogy egy kisbabát hoznak világra, és édesanyák lesznek. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ennek a félelmemnek volt egy mai alapja, de azért az, hogy én megbélyegzett vagyok, azt is nagyon jól ismerem a családtörténetemből. Sosem beszéltünk róla, valahogy az érzés adódott tovább, de nekem az anyai nagypapámat, illetve az ő legidősebb fiát, az én nagymamámnak a testvérét a háború után de kényszermunkára vitték, deportálták, és akik meg itthon maradtak, őtőlük mindent elvettek. A nyelvüket, a nevüket, a vagyonukat, az otthonukat, nem járhattak a gyerekek tovább iskolába, mindent. Teljesen megsemmisítették őket, nem azért, mert bármit is elkövettek volna. Valaha bárki ellen is. És azért bennem ezek az érzések nagyon, valahogy a várandóság alatt nagyon felerősödtek, hogy engem itt bánthatnak, mindent elveszíthetek. Aztán az élet válaszolt ezekre a félelmekre, mert nekem a munkahelyem iszonyatosan támogató volt, hál' Istennek velem szemben, és ez egy nagyon-nagyon pozitív élmény volt, és azt is tudom, hogy ez nem ez a norma, és sajnos nagyon sok helyen még mindig nagyon sok nőnek mást kell végig küzdenie ebben az időszakban. Klinikailag szerencsére minden rendben volt a babámmal, gyönyörűen nőtt, tényleg semmi probléma nem volt, és mi otthonszülést terveztünk, én szerettem volna otthon szülni,
azért, mert én úgy gondolom, hogy egyrészt a kórházban tök nagy a fertőzésveszély, másrészt pedig én azt gondoltam, hogy hogyha én monitorokon vagyok, ha nekem infúziót kötnek be, az rám mind bilincsként fog hatni, nem fogok tudni szabad lenni a szülésben, és ezt az élményt én nagyon kerestem. És hát támogató volt a szülésznőnk, de ezt mindig elmondták, hogy azért nagyon sok csillagnak együtt kell állni az otthonszüléshez, és egyébként ezt megtapasztaltuk, ez így van. De azért a 36. heti vizsgálatra kijöttek hozzánk, megnézték a házat, úgyhogy 36. hét, 6. napján este 10-kor, vasárnap este volt, elkezdett szivárogni a magzatvizem. És hát én így nem igazán regisztráltam azt, hogy ez mit jelent számomra, viszont hát itt az a szabály, hogyha elfolyik a magzatvíz, vagy az ember lánya már úgy gondolja, hogy nagyon szülésben van, még ha otthon szülést is tervez, fel kell hívnia a szülészeti triást, mert hogy meg kell, hogy állapítsák, hogy tényleg elfolyt a magzatvíz. Úgyhogy mi telefonáltunk este 10-kor, akkor hát az ügyeletes szülésznő nagyon értette, hogy vasárnap éjszaka lehetőleg munkát nem akarunk magunknak, úgyhogy mondta, hogy ha majd 2 óra múlva is, akkor majd jelentkezzek újra. Akkor vártunk 2 órát, akkor jelentkeztünk, akkor mondta, hogy menjünk be, vigyünk be egy betétet, és én itt teljesen nyugodt voltam, hogy mi jövünk is haza, mi csak bemegyünk beköszönni, mert nem tudom, ez a szabály. Aztán hát ott jött egy fekete leves, mondták, hogy mivel hogy 36. hét 6. napja az még terminus előtti szülésnek számít, úgyhogy innentől én most ilyen szuper magas kockázatú vagyok mindenféle szempontból, úgyhogy bent kell maradni a kórházban, még ha nem történik semmi akkor is. Meg se vizsgáltak egyébként. Haza akartam menni, aludni akartam, zuhanyozni akartam, és a párommal akartam lenni. Úgyhogy én mondtam, hogy jó, akkor hazamegyek, lezuhanyzok, alszunk egyet, és visszajövök. És akkor mondták, hogy rendben, de kórház nem börtön, de azért egy saját felelősségre való távozást, azt írjak alá. Mondtam, hol a papír? És akkor itt nagyon mérges lettem, mert 3 óra hosszát kellett várni arra, hogy valaki jöjjön, és aláíratassa velem ezt a papírt. És én akkor ott úgy éltem meg, hogy én tőlem most elvettek 3 óra hosszát. Mindegy, megnyugodtam, kipufogtam magam, hazaértünk, akkor gyorsan lezuhanyoztunk, és akkor elkezdett fájni a hátam, úgyhogy alvás már nem lett. Akkor gyorsan összepakoltunk, szerintem nem fogkefére emlékszem egyedül, hogy elraktam, meg a babaruhát, és aztán nagyon gyorsan erősödtek a fájásaim, a párom egy picit próbált masszírozni, aztán próbáltuk mérni a fájásokat, és akkor valahogy elértünk egy olyan fél órához, hogy 10 percenként volt egy fájás, 3-4 percig tartott, akkor visszahívtuk az osztályt, akkor mondták, hogy én csak képzelődök, hogy ezt nem hiszik el, aludjak csak tovább, ne aggódjak. 3 órával azelőtt még nem mehettem haza. Aztán utána a párom is beszélt velük, és akkor mondták, hogy egyek, hogyha jöjjön be. És innentől én arra emlékszem, hogy mentünk, egyébként a kórház körülbelül 17 perc kocsi útra volt tőlünk éjszaka forgalom nélkül, és hogy ment a párom az autóval, nekem jöttek fájások, és nagyon jól esett, találtam egy hangot, amit minden fájáshoz tudtam adni, és annyira megnyugtatta a testem. Egyszerűen az énekhang az elvette a fájásaimnak az erejét. Nagyon jó volt. Akkor beértünk a kórház parkolójába, hát logisztikailag innen még egy jó 4 óra séta a szülészeti osztály, de a parkolóban meg csend volt, béke volt, vihar után még fújt a szél, még világított a hold, és azt tudom, hogy én ott még táncoltam is, tehát nagyon jó volt így belemozdulni abba a fájdalomba, ami jött. És aztán a következő fájást már nem bírtam ki 2 lábon, valami olyan erő lökött 4 kézláb, hogy én nem tudtam már ellenállni neki, és tudom, hogy beléptünk a kórház ajtaján, akkor pont így jött ez a lökőerő, 4 kézlábra
estem, akkor ott gyorsan hoztak tolókocsit, és akkor a következő ilyen 10 perces séta az erről szólt, hogy 3 percenként megálltunk, akkor nekem 4 kézlábra, vissza a tolókocsiba mentünk tovább. Akkor beértünk erre a triázs osztályra, akkor már megvizsgáltak, akkor már 8 centire voltam kitágulva, akkor nem tudom, bekötötték az infúziót, meg rám tették a monitort, akkor át kellett, hogy menjünk a szülőszobára, akkor még arra emlékszem, hogy ott is még volt egy ilyen fájás, ahogy a székről vagy a tolókocsiból pont másztam volna fel a szülőágyra. És nekem ezek a fájások olyan erővel szorítottak az ágyhoz, én más pozícióban akkor és ott már nem tudtam volna magam elképzelni. Aztán szerencsére műszakváltás volt, nekem szerencsére, mert egy nagyon fiatal szülésznő jött be a szülésemhez, és őt nem sokszor láttam, én feküdtem az ágyon, és minden fájásnál tudtam, hogy 3-4-szer levegőt veszek, szépen elmúlik a fájás, volt időm pihenni, következő fájás, megint belelélegeztem, és volt idő egy picit pihenni, akkor a párom vizet adott, és tudom, néha egy 2 fájás között kinyitottam a szemem, én akkor annyit láttam ebből a szülésznőből, hogy egy icipicit fájásnál közelebb lépett, megnézte, hogy minden rendben, és visszalépett. És végig csend volt. És egyébként nekem ez nagyon sokat számított ott, én hirtelen akkor nagyon megbíztam benne. És azt láttam, vagy azt éreztem magam körül, hogy óriási csend volt, sötét volt a szobában, én nem voltam csendben, de ez a csend, ez a sötétség, ez a béke, ez nekem nagyon megnyugtatóan hatott. Minden, hál' Istennek a műszereket, amiktől féltem, hogy bilincsként élek meg magamon, a fájások annyira erősek voltak, hogy én teljesen elfelejtettem azt, hogy hol vagyok. És azt tudom, hogy ahogy a fájásaim erősödtek, én azt kezdtem érezni, hogy egy forgószél felkap az ágyról, tágul velem a térben, vagy én tágulok a térben, és aztán utána pedig visszadob az ágyra. Megérkeztem a szobába, egy kicsit lihegek, és már jön is egy következő forgószél. És én egészen más térben és időben voltam akkor. Egyszer csak azt éreztem, hogy én a hangomat hallom, elkezdtem hallani a hangomat, és már megszűnt ez a tágulási erő. És akkor hallottam a szülésznőm hangját, aki mondta, hogy most gyengülnek egy picit a fájásaim, próbáljak meg nyomni, ha jön a következő. Na hát, én próbáltam nyomni, tudatosult bennem a fájdalom, és én félúton elakadtam, iszonyatosan begörcsölt a lábam, és azt éreztem, mint amit azok éreznek, akik hirtelen ugrani akarnak egy medencébe, és lenéz a vízbe, és azt mondja, hogy én inkább mászok, én itt nem ugrok. És aztán olyan furcsa érzés volt nekem, hogy tudtam, valahogy tudatosult bennem, hogy itt most minden meg fog változni körülöttem, de mégis mintha én kívül lennék még ebből. És aztán éreztem, hogy jön egy következő fájás, akkor a páromnál már azt láttam, hogy ugrott, hogy én már látom, és előttem akkor úgy jött a legnagyobb erejű forgószél, amit abban a 2 órában ott az osztályon vagy a szobában éreztem, és a következő az, hogy a kisbabám az a mellkasomon volt. És hát én úgy éreztem magam, mint aki így visszaszállt valahonnan nagyon messziről, és most már ott voltam. Nagyon jó volt őt magamhoz szorítani, dzsuvás volt, koszos volt, én is dzsuvás voltam. A párommal mi mindketten már nagyon fáradtak voltunk. Megérkezett, ő sírt. Azt tudom, hogy én nagyon-nagyon-nagyon sok vért veszítettem, úgyhogy meg a placenta sem akart valahogy megszületni, úgyhogy ott egy kicsit volt, tehát többen voltak benne egy pillanatra így, hogy mi lesz, de aztán hál' Istennek elállt a vérzés, és aztán a placenta is valahogy levált, és aztán utána engem nagyon sokáig kellett még varni, úgyhogy nekünk mondták, hogy mi nem fogunk tudni
hazamenni. Viszont ezért cserében nagyon sokáig ott hagytak a szülőszobán. Tehát az a szülésznő gyakorlatilag a műszakja végén jött be, hogy akkor most már menjünk át osztályra. Az osztály az pocsék volt egyébként. Nekem nem indult még meg a tejem. És hát bejött egy csecsemős nővér valamikor, amíg a szülőszobán voltunk, és mondta, hogy ő most ad egy pár kortyot a babának, már csak azért, mert akkor ő nem lesz széhes, rendben van a kis cukorszintje, és akkor velünk meg majd kiforja magát. Azt tudtam, hogy én szoptatni szeretnék, úgyhogy ott 3 óránként jöttek ilyen kis szirindzsel, próbálták masszírozni a mellemet, és megindítani a tejet. Hát én azt gondolom, hogy ez egészen biztos, hogy egy férfi találhatta ki ezt az irányelvet, hogy az a nő, akinek a babája nem szopizik, azt 3 óránként kell fejni, mert az a legbiztosabb, mert a nő teste az egy számítógép, egy algoritmus. De, és így rossz volt, mert jöttek 3 óránként, nyilván nem jött tej, éjszaka sem tudtam aludni, akkor nem érdekelt senkit a vérveszteségem, és igazán nekem nem volt étvágyam, én nem tudtam menni a kórházban, nem voltam éhes egyáltalán. Úgyhogy másnap párom jól ráérzett erre, hozott be tápszert, és akkor mi mondtuk, hogy adják oda a babának, akkor hazamegyünk, és akkor majd, ha megindul a tej, akkor átállunk az anyatejre. És egyébként gyorsan meg is indult a tej, hál' Istennek, viszont a babám az nem szopizott. És aztán én is egyre türelmetlenebb lettem, és én valamit itt észrevettem, mert azt vettem észre magamon, hogy egy picit feltételeket kezdek szabni a babámnak, hogy csinálja, hogy próbáljon szopizni, ahhoz, hogy nekem is jó legyen. Na most ez a kicsit szerepcsere, kvázi, vagy annak az első jele, ez nem ismeretlen az én számomra, hogy elvárások vannak. A generációs üzenet az én nagymamám azt mondta, hogy én anyám kezét soha nem engedhettem el. Tehát az ő feladata az volt, hogy ő az édesanyjának az édesanyja, aminek óriási jelentősége van abban a kontextusban, amikor a családtól mindent elvettek, mindent elveszítettek, a túlélésért minden gyereknek valamilyen felnőtt feladatot át kellett, hogy vállaljon. Túléltek egyébként, fantasztikusan túléltek, de azt is tudom, hogy az a gyerek, aki az édesanyjának az édesanyja lesz, vagy a szülőjének a szülője, azt fogja megélni, hogy őt otthagyták, hiszen onnantól kezdve az az életenergia, ami ő neki a szüleitől járna, az élet törvényei szerint, az már nem fog járni. Az egy elakadás. És én azt tudtam, hogy ez így nagyon rossz út. Azt tudtam, hogy én abban az egyben nagyon tudatos voltam még kezdő édesanyaként, hogy én azt szeretném, hogy a babám tudja azt, hogy tartják, valaki tartja a karjaiban, tudja azt az érzést, hogy jól lakott, és akkor lakik jól, amikor ő dönti el, hogy jól lakott, és hogy a világ kerek. És amit nagyon szerettem volna, hogy azt tudja, hogy a világ kerek, és a világ egy jó hely, az ő kis világa egy jó hely, az semmilyen feltételhez nincs kötve. És ebben én nagyon tudtam, hogy ezt meg akartam neki adni, ezt az élményt. Úgyhogy számomra ez úgy eldöntötte, hogy akkor, ha szopizásból ez lesz, akkor mi nem fogunk szopizni. Nekünk nagyon-nagyon bevált egyébként a tejfejés, mert nekem az, hogy mikor fejtem, az támpontot adott a napban. Én kezdő édesanya, első gyerekes édesanya voltam, és én azt láttam, hogy azzal, hogy mások is részt tudtak venni egy picit a baba ellátásában, az nekem is könnyített, és mindenkinek feladata lett. A párom is ott tudott lenni egy picit a baba számára. Úgyhogy nekünk nagyon-nagyon bevált. Én azt hiszem egyébként, és ezt megint a klinikus beszél belőlem, hogy ez a baby-led táplálás, ez egy óriási feladat az édesanyák számára, hiszen a mai rohanó világunkban nagyon-nagyon nehéz
0-24-ben ráhangolódni egy pici babára. Nem azért, mert nem tudjuk, hogy hogyan kell, hanem azért, mert a világban semmi nincs, ami ezt az addig életünkben lehetővé tenné, hogy igazán 0-24-be valamibe belehelyezkedjek. És aztán azt, hogy én a babámmal hogyan kapcsolódtam, arra egyébként a születése után jött válasz. 5-6 hetes volt, amikor először igazán ránk nézett és ránk mosolygott. Akkor jöttem arra rá, hogyha én őt nem szeretem, akkor ő teljesen egyedül lesz egész életében. Teljesen egyedül. És belőlem az az érzés, hogy a babám jól léte, az, hogy ő az életben jól legyen, abban én vagyok neki a legnagyobb esélye, vagy én voltam, amikor megszületett, és még most is én úgy gondolom, az belőlem kihozta az anyatigrist teljesen. És számomra annyira szép az, hogy egy szavak nélküli világban, szavakon túli világban, szavak nélkül más eszközökkel kommunikáltunk egymással, de nagyon szépen odaértünk egymáshoz. Nekem ez nagyon sokat jelent.